Sziasztok, üdvözlök mindenkit, Fölök Zsoltnak hívnak. Ő itt egy nagyon kedves barátom, Ernesto Che Guevara titkos unokája, és az volt Árnbűkberbunkból. A mai részben 2 darab oszlopot fogunk felújítani, holott fizikailag csak egy van itt. Csinálunk még gyári kuplungfesztítást, gyári hézaggal. Ha éppen unatkoztok és tisztán dolgoztok, akkor tartsatok velünk, jól fogunk szórakozni. Arról beszéltünk, hogy 2 darab oszlopot újítunk, holott csak egy van fizikailag. Most itt arra gondoltunk, hogy ez egy ATC 700-as oszlop, tehát BMW ATC 700. Ezt X5, E70, X6, E71 és X6, E72 hibrid csodamasinára szerelték föl, de teljesen ugyanaz a felépítése, mint egy ATC 500-as oszlopműnek, amit az X5 E53 facelift-re szereltek föl. Mindössze annyi az eltérés a 2 oszlopmű között, hogy bizonyos alkatrészeknek más a mérete. De funkcionálisan és felépítésben, tehát teljesen megegyezik a 2 oszlopmű, úgyhogy ha ezt megcsináljuk, akkor igazából az ATC 500-at is ugyanezzel a módszerrel, és nagyjából 90%-ban ugyanezekkel az anyagokkal meg lehet csinálni, tehát össze lehet rakni. Mondom, 3 vagy 4 darab alkatrésznek van méretbeli különbsége, semmi különbség a 2 oszlopmű között. Úgyhogy nem egy nagy tűz, szinte mesélnek, hogy gyere szívem, és róla ezt az égát van itt egy ilyen rögzítő zégár a hátsó kivajtásnál, ezt csak csillagnak hívjuk. Vigyázz repül! Szuper! Mondja, hogy kapsz mixért. Jó. Van egy nyitási pontja mindegyiknek, általában pont beszél egy vastagabb csomagozó, és akkor egy kicsit meg lehet szétcseni ezzel. Ahogy meg is nyírtunk. Szóval kintálnakat a gumicsőt. Ha kiszabadítsuk, akkor igazából ketté is nyílt. Ketté nyitottuk. Láthatja mindenki, hogy azért nem egy nagyon bonyolított osztómű. Van itt egy olajszivattyúnk. Igazából úgy teljesen jó állapotban van. Van egy kuplungdobunk. Ez sem a világ túl rossznak. Jó, egy ilyen pici ízagol látét, ennek itt a helye. Van itt egy gyönyörű szép kuplungunk. És most úgy fogjuk itt elítni. Ó, el volt törve, hála jó égnek, nekünk kell ezt a barbárkodni. Szóval általában, amikor nincs elterve, de ezt itt már valaki feszegett, megpróbálkozott, akkor ezt le kell törni minden az első kihajtásról, mert másképp nem lehet kiütni itt a kihajtást. Ahogy most meg fogjuk tenni, ha találunk egy gumikalapácsot valahol. És meg már gumikalapácsunk. Köszönjük. Hopp. Meg is van. Fordítom. Vagy. Olé. Volt egy láncunk. Vagy szintén volt szólólott. Hát azért már van egy csapágyhangunk. Nincs, hogy aztán úgy is csapágyaztuk volna. És az szokott lenni, ami ilyen kellemes hibak, hogy ez a ritmi rész, ez ki szokott kopni, hogy a kis kardáig forog benne. Hát egy olyan jól megtervezték, hogy túl rövid a kardán, és nem megy be elég mélyre a ricni végéig, csak körülbelül a feléig. És egy idő után megeszi egymást a 2 anyag, és tök jó szokott lenni, mert akkor lehet kardán cserélni, meg egy ilyen kihajtást is. Voltak erre próbálkozások, hogy meghosszabbítják a kardányt, meg tudod, vagy valami olyan. Sose voltunk.
Igen, egy darabig kitart, de a vége mindig ugyanaz, hogy cserélned kell egy kihajtást, meg egy kardánt is. Szóval valószínűleg ezt meg fogjuk most lépni. Zsolti, mutasd kérlek szépen a kamerában. Így látod? Tehát, hogyha belenézel, akkor ezt szoktam megenni. De ez is egyébként egy érdekes dolog, mert az ATC 500-nál, az E70 faceliftnél, ott nem nagyon volt ez. És az E70-nél meg visszajött, meg az F-eseknél is maradt ugyanez a hiba. Szóval itt biztos, hogy valamit variáltak a gyártók, hogy mindenképp ki kell cserélni. Jó, hát ezt megszoktuk, ezzel nincs gond. Jó, itt a kuplungunk. Hát ezt fel fogjuk újítani, tehát hogy itt lamellasor, kapcsolókarok, golyók, csapágyazás, beállítjuk a hézagot rajta, szóval hogy meg fogjuk csinálni normálisan, és beállítjuk a gyári hézagot, amivel ezek kijönnek a gyárból. Nem egy bonyolult művelet egyébként, tehát majd 2 darab számot kell követnünk, semmi többet. Úgyhogy jól fogunk kismulatni szerintem. Jó, haladunk tovább, kiszedjük a szimmeringeket, Zolika szépen kiszedi innen a csúszkákat, és utána pedig kiszedjük a tengelyt a helyéről, itt pedig vágjunk bele. Jó, gyere, megszedjük. Kivettük a csúszkákat, most pedig ki fogjuk szedni a hajtótengelyt. Úgy, hogyha benézel, akkor látod, hogy van itt egy ilyen zéger, de be kell nyomni a zégerfogóba. Azt itt szépen kifeszíted. Oké. És akkor innen a túloldalról egy ilyen sima, egyszerű kis simmering beütővel szedjük szépen. Egy szimmeringünk van még itt, ahogy kiszedünk. Megfogod egy kicsit vész. Persze. Itt vagyok, én a kalfácsitól. Pasd így, szalvák szerűt. Jó. Még egy szimmering. Hát így jó. Ja. Jó, ezzel az oldallal meg vagyunk. Tehát idejünk. Már csak egy csapágyunk maradt, meg egy szimmeringünk, sőt nem, azt is kiszedtük, de jók vagyunk. Jó. Akkor ezt kiütjük. Innen. Beüljük, nem mozogja. Szerintem ez pont jó. Jó, hát igazából feldaraboltuk. Most az lesz majd, hogy szépen mivel minden csapágyat cserélünk, átvisszük ezt a tengelyt a kínzókamrába, és akkor ott lepréseljük róla a csapágyat, felpréseljük az ujjat, de előtte elmosunk mindent, mert ha lehetőleg neki állsz, akkor az valahogy gondolja, hogy tiszta legyen, mielőtt elkezdjük összefele rakni. Jó, akkor most szépen megcsapályozzuk a vadonatúj első kihajtásunkat. Mindent tettük a kicsirék, eléggé trágya állapotban volt, és így biztonság szuper lesz. A felkészüljük egy csapágyat ide, meg egy csapágyat oda, és meg is vagyunk. Átfordítottuk, szépen most a másik oldalra is felfréseljük a csapágyat. Ha megtöltődik, akkor nagyon boldogok leszünk. Szuper! Jó, most pedig a hajtótengelyünkről lepérseljük a csapágyat. Volt rajta egy ilyen széger, azt azért előtte le kell venni. De szép óvatosan kipréseljük. Jó, hát ez az éger volt rajta, ugye? Le kell szedni, hogy ki tud préselni a csapágyat. Most pedig felpréseljük a új csapágyat. Mindenjünk le.
is vagyunk. Elmostuk az osztóművünket, kicseréltük a csapágyakat az első kihajtással, hajtótengelyen, illetve itt a hátsó kihajtásnál, most pedig azt fogjuk csinálni, hogy visszarakjuk a hajtótengelyet a helyére, így csapágyastól, illetve visszatesszük a szimmeringeket oda, ahol kell. Mazoltál. Visszarakod? Persze. Megkent egy pici ilyen szerelő mézzel, egy ilyen izénk, egy ilyen tök jó kis cucc. Úgyhogy gyere, várjál, tedd fel. Készíted ott? Elég, ha benne van, szerintem. Egy. Szállam. Most? Lassú, ha? Benne van? Jó. És ha ne dobjunk ki semmit, ez valahogy egyszer egy ilyen csapágy volt, csak ripitára vert egy tenge, igen. De ide egy tökéletes célszerszám, és várjál, fogom is. És egyszer csak itt. Hát jó így. Igen, jó így. Igen, az a lényeg, hogy akkor jó, a helyére megy, ha ezt itt könnyen tudod mozgatni. Akkor vagyunk meg. Nem szabad túlütni, hogy ez itt feszüljön, tehát könnyen tudjon mozogni, ez rögzíti, ez így teljesen jó. Jó, és akkor tegyük a simmeringet. Hogy kézzel is bemennek. És ezt szintig újra berakva. Szóval addig is fogom visszarakni. És egy pici szilikon zsírral megszoktam, hogy kenni. Ugye ez egy jobbos forgásvilágos simmering, de az összes, ahol itt van a tengelykihajtásoknál. Úgyhogy ennek egy picit szoktam adni. Jó. Ide van még túloldalra egy. Az megfordított. Ott szöknít. Hát valahogy így. Egy kicsit rásegítek. Ezt rám. Hát. Itt. Voilà. Szerintem meg vagyunk. Jó. Egy picit. Jó, már csak egy darab van, mint a hajtótengelynél. És azt úgy szoktam, hogy már előtte megzsírozom, mielőtt elkezdenénk berakni a helyére. A helyére szenvedtük ezt is. Itt vigyázni kell, hogy ne üss túl. Nagyjából be kell tudnod lőni így szemre, hogy mennyi az a része tengelynek, ameddig ütöd a simmeringet. Most azért egy pár darabot már csináltunk, úgyhogy mi már azért ráéreztünk, de ha közelebb jössz, vagy inkább közelebb viszel, és megnézed, akkor látod, hogy csak éppen ahogy, és ha elhúzod az ujjat, akkor pont rá is tudsz érezni, hogy mindenhol egységes-e. Szóval lehet azt csinálni, hogy megmérjük a szélét az osztóműnek, mindenféle szerszámokkal, vagy hozzá egy komplettolium speciális beütött, és akkor úgy ütött be. Nyilván ez a szakszerű és a célszerű, de úgyhogy, ha már nagyon sokat csinálsz, akkor tudod ezt anélkül is normálisan berakni. BMW osztómű kuplung felújítás, ATC 400, ATC 500, ATC 700. Ha megnézitek, akkor mind a három kuplung ugyanarra a struktúrára épül föl, szinte ugyanazokból az anyagokból. Nem egy bonyolult dolog felépíteni, az a titka az egésznek, hogyha már egyszer szétszetted, akkor minden egyes alkatrészt
amiről felépül a kuplung, azt ki kell cserélni. Normális gyári alkatrészekre. Ki akarok térni arra egy picit, hogy itt vannak ezek a lamellák, amik a legfontosabb eleme, tehát az összes bármilyen kuplungról beszélünk, ezeken keresztül adja a megfelelő nyomatékot. Ezek nem tudnak jól zárni és jól tapadni, akkor igazából nincs értelme felújítgatni az egészet, hogyha ezt nem cseréled ki benne. Most lehet ide kapni utángyártott cuccokat, tehát most már azt a világot tegyük, hogy bárki bármit legyárt, én ezt abszolút értem, csak nem elég az, hogy formailag, meg méretre ugyanaz, de az anyagminőséget azt nem tudod reprodukálni, tehát hogy ezek miből vannak összetéve, azt nem tudja egyik gyártó sem, hiszen nyilván ezek az titkos összetételből épülnek föl, és ez nagyon-nagyon fontos, mert olajállónak kell lennie, megfelelő kopásállóságúnak kell lennie, hőterhelést el kell, hogy viseljen. Szóval le lehet gyártani mindent ugyanolyan méretre, meg színre, meg szagra, csak minőségre nem. És ez a legfőbb kérdés, hogy milyen minőségi cuccot raksz bele, amikor nekiállsz egy ilyen kuplungot felújítani. Jó, tehát leszeded ezt a zárótégert. És megnézzük, hogy miből is áll össze. Tehát van egy tányér. Azért ennek már azért van egy szép kopása. Itt egy gyomgulap. Ennek nagyon fontos szerepe lesz majd. Itt vannak a lamellák. Tehát, hogy súrlódólemez, tavel, súrlódólemez. Azt hiszem, eddig feszelmellák. Azért az már egy idővarvárt. 4 darab tányér. Nem. Kívülgörögös csapágy. Jó, nézzek? Nem lesz szemmeltető. Igen. Szóval azért nem tudom, hogy látod jobban, de azért mondjuk az újhoz képest azért itt azért van egy pici rágás benne. Hát hörnöd? Jobban látszik. Én tudom, darabosra. De van rágva. Be is van már mélyedve a csapálynak. Igen, szóval azért ezek a kopások az, amiket nem tud tolerálni sokáig, és támadó se. De ő feszíti kintről, ezt a kuplungot ő állítja. És minél jobban el van koffa, ő már jobban feszít kintről, és idő után leszokta égetni magát, meg tehát ez is széles is már nem tudja, tehát nincs már az a pont, ahol jobban tud zárni. Tehát, hogy ekkor van az, hogy megcsúszik, és egy rántásnak érzed. Tehát azt a kocsiban ülő ember, aki vezeti, azt érzed, hogy rángat az autó, ahogy terhelés kap, ahogy kihajtanak. Tehát a nyomatékot, hogy osztaná, oda, hova kell, annyit, amennyit kell, ezt nem tudja megfelelően, mert letapad, megcsúszik, tehát ezt játszik ki bent. Jó, hát szépen elzsúvázzuk itt azt, amit megtartunk, és nekiállunk felújítani. Még itt maradt egy. Jó, úgyhogy mindjárt visszajönünk. Itt vannak az alkatrészek, amiket megtartottunk, és elmostam. És most elkezdenénk felújítani a kuplungot. Mielőtt belevágunk, egy nagyon fontos dologra akarom felhívni a figyelmet, mégpedig arra, hogy kell tudni megfelelő hézagot állítani. És ebből adódik a kérdés, hogy akkor hogyan méred a hézagot. És mivel most vannak itt új kuplungok, meg tudom mutatni, hogy mi az, ami alapján be tudod lőni azt, hogy milyen számot kell követni. Tehát ha megfogod és ide benyúlsz egy zégerfogóval, és kifeszíted ezt a két karc, és a két csapágy belső részének a távolságát, ha beméred, akkor ez most 17,2. Tehát általában a gyárban ezeket mind úgy állítják be, hogy 17 és 18 között szokott lenni, de semmiképpen sem 17 alatt. Tehát ha most megnézzük a másikat, látod, hogy az már majdnem 18, tehát 17,7. És most megnézzük a harmadikat, mert ha már itt van, akkor most már mérjük be ezzel is. Tehát, hogy ez az a szám, amit mérni szoktunk. Hát, hogyha bejátszom végre, hát ez elég szoros, de igen, 17. Tehát az alá nem megy, bármennyire is próbálom, nem annyi.
Úgyhogy igazából ez az a szám, hogy követni kell. És hogy ezt mivel befolyásolod? Egyrészt azzal, hogy a gyári méretű lamellákat rakod be, mert mindegyiknek ugye más a vastagsága, tehát az utángyártott cuccnak, a gyárinak, szóval maradjunk a gyárinál, mert általában azzal szokott ez jó lenni hosszú távon, és van egy ilyen nyomólapunk. Ugye erről az előbb beszéltünk, hogy ez fontos lesz. Ennek a vastagságát kell nézni, tehát ez egy 3,4-es, csak béna vagyok ezzel a mérővel. Gyárilag 3,4, 3,6 és 3,8-es vastagságú nyomólapokba futsz bele. Na most tapasztalatokra építsz el. Ha nekiállsz egy kuplungot felújítani, és mindenből újat raksz, a kapcsolókarokból, a csapágyakból, a golyókból, a tányérrugókból, a lamellasorból, akkor ez a 17 és 18 közötti szám nekem úgy szokott kijönni, hogy egy 3,4 vagy pedig egy 3,5-ös vastagságú nyomólapot használok. És így tudod beállítani a megfelelő hézagot, és ezt követni kell, mert ha 17 alá megyünk, akkor túl feszes lesz, túl szoros lesz a kuplungunk, tehát nem fog eleget nyitni, és ezért a stermotorunk kint, az állítómotorunk, ez az osztómű állítómotor, ez nem fogja tudni megkalibrálni az osztóművet. És az egész munka, amit eddig elkövettél, ez pont semmit nem fog érni, mert kezdheted előről. Szóval ez egy nagyon fontos mozzanat, de megvannak a számok, amiket tudni kell követni, meg figyelni. Igazából ez nem egy bonyolult, tehát hogy azt gondolom, hogy most két számra kell figyelni, egyrészt a nyomólap vastagságára, másrészt pedig arra, hogy a két kapcsolókart, ha nyitod, akkor a két kis csapágy belső résznek a távolsága az 17 legyen minimum, de nem baj, ha 18 lesz. Tehát, hogy inkább legyen egy picivel több, majd a motor egy kicsivel jobban dolgozik, és jobban meg fogja feszíteni a kuplungot, de legalább meg fogja tudni csinálni. Tehát ha megkalibrálja, újra végigfokolja magát az osztómű, akkor fog tudni normálisan működni. Jó, kezdjük összerakni a kuplunkat. Így rakunk egy tégörgős csapágyat. Szoktam megvalni ebből a vízből egy picit. Ne azt legyen, hogy száradva indul kell, meddig megjön az olajnyomás, és a kuplungba is eljut. Nem kell nagyon túlzásban, tehát a sima olajjal is, a osztómű olajat is ide kenhetsz, hogy bármi. Ja, megszoktuk ezt. Jó, kosárcsapágy. Jöhetnek kapcsolókarok, először az alsó. Jó. Az úgy golyszlik. Jó. Felső kapcsolókar. Még egy csapát. Jó, eddig meg vagyunk. Itt a 4 tányérrugó. Oké? És ha látod, akkor ez ilyen kúpos. Ezt úgy kell összerakni, hogy a két fele azért távol legyen egymástól, és a másik kettőt ugyanígy, tehát hogy ott is távol legyen egymástól, és ha így benézel, nem tudom, hogy hol látod, ott, így jó? És akkor ha látod, akkor hogy így állnak. Oké, ezek így bejöhetnek, és akkor jöhet a lamellasorunk, az összes elszériás kuplunk, ATC 300, ATC 400, ATC 500, ATC 700, a sorrend úgy indul, hogy sullódó lemez, és lamella. Tehát még véletlenül se fordítva ragd össze. Most rárakjuk a 3,4-es nyomólapot. Jó, és most már csak a tányért tartjuk rá. Oké, összeraktuk. Elfordítsz az egészet. Rárakjuk, és amikor megvagy, és már csak az éget kell visszakni, a biztonság kedvéért azért még egyszer. Ha, látod? Hallod? Tehát, hogy a tányérrugónak tudnia kell mozogni. És ez fontos, mert a prés alatt csak nyomni fogod, és ez nem jó. Tehát, hogy nem kell itt 8 tonnákkal préselgetni. Ha ez így jó, akkor nagyjából egy ilyen 1-2 tonna nyomásra le tud menni annyira, hogy az éger tényleg visszamenjen ide a fogak alá.
Jó, tehát óriási célszerszámokkal, ezek ide lettek kitalálva. Lefeléseljük. És úgy kell rajta préselni, hogy megugorjon. És egy ilyen hajlított zégenfogóval fel kell játszanunk ezt. Bezéges. Jó. Szerintem meg is vagyunk. Jó. Jó, persze, hogy fenn van a helyén, elforog. Megnézzük, hogy mennyit nyit. És akkor nézzük meg, hogy tényleg sikerült-e. Megméred? 17, 20, 17-2. Jó, abszolút rendben vagyunk. Sikerült igazából kihozni ezt a számot, tehát láttátok, hogy nem egy bonyolult dolog azért ez, tehát nem egy atomfizika. Tényleg annyi a kulcs, hogy ezeket a számokat kell követni, és tényleg új alkatrészeket, normális alkatrészeket, gyári cuccokat kell használni, mert azokkal tudod hibátlanul megcsinálni úgy, hogy ez hosszú távon működjön. Elkezdjük az oszlop összeszerelését. Visszaraktam a mágnest a helyére. Jó, tehát látod, hogy egy kis pasztával itt tudtam rögzíteni. Nagyon fontos szerepe van, hogy a fémdarálékot, a spénzt szedi össze, és ez fontos. Jó, jöhet az olajpumpa. Oké, tehát így kezded el. Berakod, itt benyúlsz egy ilyen fogóval, egy tégefogóval, ezt csak átfordítod, jó, és akkor ez pontosan oda megy, ahova kell. És van itt ez a kis rész, látod? Hát ez úgy van itt kialakítva, hogy a kuplung dobon is van egy ilyen kis bevágás, ilyen bemetszés, és ennek oda kell illeszkednie még, miután benne van a kuplung. Szóval most berakom a kuplungot ide a dobba, nem egy bonyolult dolog, benne is vagyunk, jó? Tehát amikor leért és már nincs neki tovább mellett, tehát nem látod, akkor tökéletesen meg vagyunk. És akkor most egy picit meg szoktam kenni ezzel a csodaszerrel, és közben nézni kell, hogy saját magunk sorsát egyszerűsítjük. Tehát, hogy ez a rész illeszkedjen az olajpumpának a részéhez, a karokat elforgatod, tehát azok ide fognak ugye felfeküdni. Jó, és most megpróbáljuk bejátszani. Hopp! Látod? És benne is vagyunk. Tehát akkor jó, amikor néz, nem tudom mozgatni, tehát hogy ez stabilan itt áll bent, akkor vagyunk meg. Oké? Jó? Jaj, vigyázz. Jó, ide pedig most berakjuk a kihajtásunkat, ami ugye egyben a lánckerék is. Jó, tehát jött a lánc. Mindegy, hogy melyik oldalával, nincs jelentősége. Jó, tehát ezt ide bele kell rakni. Tehát még az se kell, hogy présbe, meg egyéb helyekre vigyen, tehát hogy ez tökéletesen beilleszkedik. Azzal nem kell foglalkozni, hogy most azt látod, hogy nem áll olyan feszesen, hogy úristen, meg mit tudom én. Tehát amikor az oszlop másik fele a helyre fog kerülni, és lehet csavarozva, akkor ez a lánc ki fog feszülni, és nem fog lógni, és nem fog ütni, és nem fog csapkodni. Jó, az Zolika lehúzta. Úgy csúszkák benne vannak. Úgy csúszkák benne vannak. Kicseréltük a csapágyat, ugye ezt a pici kis hűgörgős csapágyat is, a nagy csapágyat is, tehát hogy meg vagyunk csapágyatni normálisan. És akkor most csak szépen összepasztázzuk, és ezt a felét rájátszuk erre a felére. Még a vége előtt egy fontos mozzanat még egyszer, egyszer megcsináltuk, tehát mondjuk egy nitrohigítóval, vagy bármilyen higítós rongyal, akkor még egyszer zsírtalanítsuk le, mielőtt elkezdjünk pasztázni. Ezt így jön a másik oldalát is, adok neked is egy picit. No, és akkor elkezdem összepasztázni.
Jó. Majd bígyom. Tényleg jó szó. Miért ne? Tényleg. Azt tudjuk csinálni, hogy kézzel. Aki gyakorlott a mozgássorban, azt csinálja plastikkártyával is, én az ujjammal szoktam. Elhúzom. Jó, tehát hogy mindenhol egységesen legyen. Nem az a lényeg, hogy kifoljon órán száján, hanem tényleg az, hogy az egész felületre jusson. Látjátok, hogy szépen el lett húzva egységesen, tehát tényleg nem boszorkányság. Így nem fogja kinyomni a 80%-át az első pillanatban, ahogy rárakjuk a túloldalát, amit most meg is próbálok tékhez vinni. Picit megszoktam kenni a tengelyt. Ilyen szerintem volt elég. Jó, tehát le lehet csavarozni. Igazából szoktam várni egy 10-15 percet, mielőtt a csavarokat lehúzom. Addig is kössön egy picit a paszta. De igazából, ha le vannak húzva a csavarok, akkor vissza lehet már rakni a kihajtás részét, amit mindjárt már fogjuk tenni. És mondhatjuk, hogy kész vagyunk. Jó, mindjárt csavarozunk, és visszarakjuk a kihajtást. Lecsavaroztuk az osztóművet, köt a pasztánk, az ilyenkor érdemes várni egy 5-6 órát, de szerintem ezért nagyon nagy újdonságot senkinek nem mondok. Visszatesszük a kihajtását, jó, a rögzítőzégert. Kicsit bekocogtatjuk a helyre. Jó, össze lett rakva, ki lett cserélve minden olyan alkatrész, amit tönkre szokott menni. Fel kell tölteni olajjal, tehát egy 8 deci olaj lehetőleg gyári, de ha nem gyári, hanem utángyártott, akármilyen doboz van, de osztóműolaj, ami ide van, az be lehet rakni, nem fog semmi történni. Vissza kell rakni az autóra, és meg kell kalibrálni, és ha mindent jól csináltunk, és mégsem kalibráljon meg a stermotor, akkor nem kell pánikba esni, mert azért azok is több tudnak menni, mert nem csak egy fekete, meg egy fehér műanyagfogas kerék cseréből áll annak az osztómű állító motornak, a stermotornak a felújítása, tehát azért van ott bár kolszenzor, szénkepék, stb. Szóval elektronikailag is tanka tud menni, úgyhogy nem kalibrálja meg, és mindent jól csináltunk, és váltótűbbe akarunk hízagot, akkor nagyon egyszerű a képlet, venni kell egy másik motort, és azzal meg fogja csinálni. Tehát rengetegszer jártunk már így, nem csinálunk mi sem más, tehát ha tényleg nem kalibrálja meg és szar, akkor ezt megkértem mindenkinek, kell egy másik stermotor, egy új, lehetőleg egy Bosch, tehát ő a gyárja, felrakod, megkalibrálva fog működni. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottok, reméljük, hogy nem volt unalmas, amit itt most csináltunk. Köszönöm, Zoltán, segítettél, nagyon hálás vagyok. Következő részben egy ATC 300-as osztóművet fogunk felújítani, BMW E60 és E90 című fejezet, úgyhogy tartsatok velük! Sziasztok!